én amire világszerte jutott, finoman följöttem legalább 10-15 éve legalább. Milyen gondokat akarnak? Letaposnák a gabonákat, szóval nagyon nagy gondokat csinálnak. Nem lehet felszedetni semmivel, megeszik, meg ilyesmi. Hallottuk itt, hogy legvalószínűbb, hogy betegszik ezek az állatok. Tu bukvalno piju vodu goveće, nema on bunara, nema ništa. A što smrdilo, osjetiš? Da? A? Tu je baš njihovo. Doveli su nas ovdje, stoko je uginula, vidi se kako je to lepo sređeno. Gospodin Trifunović, on ne brine za stoku, on samo brine za profit, ni trane, ni ništa. Evo snimi da vidiš, eto crkva je, to je krava, bik, šta je, ne znam ja šta je. A što smrdi, ću da povratim.